Helena. Na sziasztok srácok, Környékszék, és ebben a mai videóban itt vagyok, virulok, élek még, és ma Minecraftozni fogunk. Nem, na, már megint jönnek a csicskák, nem, nem, én őket nem szeretem. Én amúgy hova élettem is nem. Mert erre visz... De a... Jó, beállítások. Játék. Hú, mondjuk ezt elébb meg kellett volna már csinálnom. Csak nem. Hagyjál már békén! Istenem. A hangokat keresem, te... Ó, Isten. Itt hol lehet hangbeállítást csinálni? Mit csinálunk? Hangítva megvan. Zene nem kell. Hát, jó, ezek így jók. Na, de menjünk. Valamerre. Mező. Hú. Az jó. Először vágjunk fát, mint a profik. Tudjátok, mint a profik. Hú, mondjuk egy dolgot nem állít. Clip inventory-t azt beállítom, mert az... Én mivel balfasz, még ezt be kell állítanom. Mentés. Lép ki. Játék. Mega SP. Eddig milyen szerverek vannak? Legalább belépünk ide is. Szerkesztés. De hogy így nem. Export. Mi a fa? Csás. Ebből én szeretnék csinálni egy folytatást, vagy részeket, ha tudok csinálni, esetleg. Ha van esélyre, akkor lehet, hogy csinálok majd belőle részeket. És van esély arra, hogy haverral is fogunk világba lépni. Van esély, motoros csapattal lehet, hogy fogunk világba lépni. De hogy vagyok ilyen balfék is, tudom. Hát beakadt, mindegy. Akkor akadjál is be. Na, itt vagyok, a világba. Hoppá. Malac. Milyen hangja van a malacnak? Húsi. Megeszem húsit. Káfa. Jó, van fa. Au. Bari, cső Bari, te ilyen jó Bari vagy. Jó Barim. Jó Barim. Jaj, de aranyos, olyan aranyos. Me.
kell egy, és ott a ágyam. Na menj el! Kell lesz. Bocsi. Megöllek. Így kell lesz, srácok. Keltéből. Hú, na itt is vagyunk, és csináltam dolgokat. Kiraboltam egy Pillager outpostot, onnan vannak ilyen cuccaim. Sokla. Eléggé nem kedves zombi bácsi. És csináltam azóta egy házat. Meg lett egy stack kenyerem. Mert valahol még nagyon messze kertészkedtem. De amúgy én hogy vagyok ilyen hülye, hogy ajtót nem csinál? Akkor most jön a csöves módszer. És akkor úgy lesz. És hú, de bajok vannak. És akkor, hogy és akkor, hogy nem tatu, nem. Maradj ott, tatu. És akkor az ilyen csöves módszer. Jaj, de amúgy ide bentre nem raktam a lámpát. Ez, Na, ez hiányzik. Tatu szarul emel. Ide szartál! Tatu! Istenem! Már tatu, nem hiszlek el. Istenem, tatu. Oké. Very good. Van egy házi állatom, Józsi. Srácok, ő Józsi. De kiszedtem. Ja. Csak nem videóztam, mert ez egy 4 órába telt. De viszont kajász kell, kaja. Szóval srácok, ennyi lett volna a Minecraft első rész. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Na csá! Istenem már!